következik. A 14. kerületi önkormányzat e hónapban is átadta a hónaprendőr elismerést. Az átadó ünnepségen dr. Farkas Lászlót, a hónaprendőrét kérdeztük pályájának indulásáról. Az egyetem elvégzését követően döntöttem úgy, hogy a rendőri hivatást fogom választani. A Károly Gáspár Református Egyetem Állam- és Jogtudományi Karán végeztem. A diplomám megszerzését követően természetesen elgondolkoztam azon, hogy milyen pálya lenne az, ami hozzám legközelebb áll, és úgy gondoltam, hogy a rendőri rendészeti munka az, ami talán személy szerint nekem a legszimpatikusabb. Fel tudná esetleg idézni egy pár emlékezetesebb eseményt, sikert, amely az eddigi pályafutása alatt történt? Személy szerint a munkámban leginkább zavar az olyan csaló, illetve szélhámos tevékenység, amikor idős embereket próbálnak meg kihasználni, idős embereknek az ingatlanát, tulajdonát próbálják meg elvenni. Személy szerint sikernek könyveltem el, hogy volt már olyan lezárult eljárásunk, amiben sikerült ilyen elkövetőt felelősségre vonni, illetőleg az ügyészségnek vádemelési javaslattal megküldeni. Milyen lehetőségei, előnyei vannak az önkormányzat és a rendőrség közötti együttműködésnek? Nagyon sok lehetőség van, nagyon sok előnye van. Tudjuk nagyon, hogy a rendszerváltozást követően a közbiztonság is nagyon sokat romlott ebben az országban, és Zuglóban mióta szoros együttműködés van az önkormányzat és a rendőrség között, megváltozott a helyzet. Mind anyagiakban, mind eszközökben támogatjuk a kerületi rendőrkapitányságot. A rendőrkapitányság nagyon jól együttműködik a kerületi polgárőrséggel és a kerületőrséggel, és ez egyértelműen javulást mutat a közbiztonság vonatkozásában az Zuglóban. Annak az együttműködésnek, amit az zuglói rendőrkapitányság és az zuglói önkormányzat, illetve itt az Zugló területén működő segítő testületek, szervezetek nyújtanak, az Budapest szerte példaértékű. Az önkormányzattól mind anyagi, mind pedig egzisztenciális hátteret, segítséget kapunk, és mindenképpen ki kell emelni azt az együttműködést, amit a kerületőrség, illetve az zuglói polgárőrség nyújt nekünk folyamatosan szakmai vonatkozásban. Eredmények tekintetében mindenképpen kiemelést érdemel az, hogy gyakorlatilag 2 éve folyamatosan csökken a bűncselekmények száma. Ez nem jelenti azt, hogy most hátradőlhetünk és elmélkedhetünk az eredményeinken, folyamatos munkát jelent ez. Mindig vannak olyan bűnügyi, szakmai és közbiztonsági területek, amelyeknek prioritás kell, hogy élvezzenek tekintettel arra, hogy ezek a tendenciák nem csak Zuglóra, hanem Budapestre is értendőek. A bűnözés mobil, és ezekre folyamatosan kell nekünk reagálni, tehát a feladatunk még bőségesen van. Ebből a nyári forróságból ugorjunk vissza a téli zuglói hidegbe, és